Hölgyeim és uraim, jó estét kívánok! Szeretettel üdvözlöm Önöket a Hell Boxing Kings első negyeddöntőjén Miskolcról. Ladies and gentlemen, good evening and welcome to the Hell Boxing Kings first quarterfinal. Coming to you live from the beautiful city of Miskolc, Hungary! Hölgyeim és uraim, a kék sarokba érkezik az Azerbajdzsánt képviselő fiatal harcos. Ladies and gentlemen, making his way to the blue corner, a young warrior from Azerbaijan, Tayfur Aliyev. Parladıkça yerde toprak batmadıkça yüreklerimiz bir atıp yolumuz bir olduğunda eller kuvvet bulur adamlarda kuvvet kanlarında bir olalım birleşelim ayrı gayrı düşmeyelim hepimiz olup hepimize ses olalım dilimize tutunalım dinimize dik duralım tepe göze gök bir baskıra varınca gök kızıla boyanınca bir olalım birleşelim ayrı gayrı düşmeyelim bir tüm delikanlı namaz karanlığı şanı aydınlıktır onun adı ey Turan'ın torunları aktarılır adalardan bilgi kaha Fatih Sultan Atatürk'ten miras kalan uyan Turan torunları. Hölgyeim és uraim, köszöntsék nagy tapssal a piros sarokba érkező ígéretes magyar tehetséget. Ladies and gentlemen, please welcome a promising young fighter from Hungary, Száros Flash Gergő! Hölgyeim és uraim, ez a Hell Boxing Kings első negyeddöntője a könnyű súly kategóriában. Ladies and gentlemen, this is the Hell Boxing Kings first quarterfinal in the lightweight division. Első versenyzőnk a kék sarokban, a 27 éves, 161 cm magas, a mérlegelésen 60,5 kg súlyú azeri versenyző. Fighting out of the blue corner at 27 years of age, he stands 171 centimeters tall and weighed in at 60.5 kilograms. Fighting out of Nakhchivan, Azerbaijan, he is Tayfur Aliyev! És az ellenfele a piros sarokban, a 21 éves, 179 cm magas, a mérlegelésen 61,2 kg súlyú magyar versenyző. Fighting out of the red corner at 21 years of age, he stands 179 centimeters tall and weighed in at 61.2 kilograms. Fighting out of Budapest, Hungary, Száros Flash Gergő! És a mérkőzés vezetőbírója and your referee in charge at the bell, Kovács Bence. Center, please. Okay, gentlemen, we've been over the rules in the dressing room, so you know what I expect. A good, clean fight, protect yourself at all time and listen to my commands. Good luck, Patriot. Izgalmas mérkőzésnek jaj, egy kicsit nem félek, természetesen nem félek, de most egy olyan mérkőzés előtt állunk, ahol nem mi vagyunk az esélyesek. A papírforma szerint esélyesebb Tayfur Aliyev, aki egy nagyon tapasztalt 27 éves versenyző, rengeteg kontinens viadalt, világversenyt 108 amatőr meccsből 84-et megnyert, és már van profi mérkőzése is.
Ellenben Száraz Gergelynek mindössze 20 amatőr mérkőzése volt, igaz, nagyon eredményes és hosszú kickbox karrier, de az azért egészen más. Teljesen más. Egyébként mind a ketten 2 mérkőzéssel jutottak be ide a 8 közé, és nagyon meggyőző győzelmet arattak. Nagy ütő az azért. Más nagy ütő, és majd hát legalábbis a selejtezőben azt láttam, hogy folyamatosan forgatta az alapállását. Nem tudom, hogy most is így fog-e boxolni. Egyelőre fordított alapállással indul. Míg Geri ugye egyértelműen egy vívó stílusú boxol, de most nagyon jól egyébként nyomás alatt tartja Alijevet, nem hagyja elindulni őt. Széles csapottak. Igen, szépen védtele. Már alapállásból indítva. Hát tényleg az Azerének az eredménylistája azért meggyőző, nem csak Bocskait nyert, hanem világversenyeken is részt vett, sőt érmeket hozott Európa-bajnokságokról, Európa játékokról. Illetőleg részese volt a Tokió olimpiának, tehát mindenképpen azt gondolom, hogy a világ elittel már találkozott, igen, és ez látszódik is rajta a mozgásán, nagyon egybe van, de hát Gergő is, szerencsére. És hát tervei vannak ezzel a pénzzel, és ebből azért építhet mézes kalácsházat, kolbászkerítéssel, amit csak akar, igen. Ha ezt megnyeri. Igen, szép volt ez a testegyenes Gergőtől. Picit többet. Nagyon jó volt az első, ezt kell. Kézzel foglalkoztatni kell az Azerit. Tényleg, Robi, meg se kérdezem, szabad nekünk szurkolni a magyaroknak? Hát mi csak értékelünk, nem? Akkor jó. Ami szép, az szép, mint ahogy ez a testegyenes is az volt. Picit elbizonytalanodott egyébként Alijev, most azt látom, hogy megállt, és jobban várakozik. Igen, mert többször talált most szerencsére. Ezeket az Gergő. elsőket szépen ezzel le lehet menedzselni az első menetet, fel lehet idegesíteni, és hibára lehet késztetni az Azerit. Azért nem egy világverőről beszélünk Alijev esetében. Illetőleg lehet, hogy szokatlan neki az, hogy balkezes ellenfél. Most keményen talált, de mondjuk nem az ütés erejétől botlott meg egy picit a Gergőn, összeszakadt a lábuk. És ha véletlen ez nem lett volna látható a kameraképen. És jól hajolt ki, és ráesett Gergő. Gergő egyébként... Nagyot akar ütni mindenféleképpen az Azeri. Gergő az ifik közt mutatkozott be egyébként a kővásba. Hát nem még fiatal, most is. Igen, hát hogy 21 éves versenyzőről beszélünk. Még indulhat korosztályos Európa-bajnokságokon. Abszolút. Sőt, én láttam is az öltözőjében egy még KLC-ből származó zsákot, ami ugye, ha jól emlékszem, talán ifjúsági világbajnokság volt? Igen. Vagy az övé volt, vagy valaki a királytímből. Lehet, hogy nem az övé. Nem volt ez olyan rossz menet. Nem. Bár kicsit pirosnak tűnik most Gergőnek az arca, tehát valószínűleg jó párszor talált az Azeri is, de szép megoldásai voltak Gergőnek is. Jók voltak az első keze, abból még többet kellene ütni. És kicsit keményebben. Nem elég csak, mint hogy egy picit nem mondom, hogy félve, de tartana attól, hogy nehogy beleessen, vagy nehogy megkontrázek, ezért az ütésében nincs meg az a dinamika és az erő. Nyilván az nem baj, hogyha óvatos, de egyértelmű, hogy a nagyobb ütőerő az Alijev oldalán áll. Ezzel együtt is ugye vár a Gergő, hogy hát elindul Tayfur, és akkor azokat megkontrázza, de Tayfur egyelőre nem indult, tehát nagyon kíváncsi leszek, mennyiben változik a És el lehet találni. Itt a másik, igen, valóban egy kicsit pirosabb lett. kipirosodott, de hát nyilván egy nagy ütőversenyzővel. Közelben átha esetleg. Szerintem nem csodálkoznék az azeri versenyző növelni Ha most elindulna egy picit a csapásszámot. Nem csodálkoznék, hogyha most növelni a tempót. Igen, hát a 4 menet az már lehetőséget ad, és ahogy mondtam, neki már volt profi meccse, igaz csak egyetlen egy, de az már lehetőséget ad arra, hogy kicsit felépítse a bunyót, tehát még az se baj, ha egy menet elment, de azt lepihente, és akkor majd a másodikban. Szépen blokkolt Gergő most. Felütéssel akart indítani, hogy ezt a horoggal fejezve megint szépen indította el a csapottat az Azeri. Most jól talált az Azeri a felütéssel. Nagyon szépen megtalált azt a kis picirést, ahol befért a kesztyűre, szerencsére nem volt nagy erejű. Gyorsabb és pontosabb előlévő kezek kellenek Gergőtől. Illetőleg És nem az ő ütő kezére forogni. így van, illetve kellene most már azt a balt is elengedni néha. Azzal tudná azért jobban jelezni, hogy itt van. És igenis Egyre pályázik. nem talál az Azeri. Jó, így, na, itt van az a balkés, csak kérni kellett. Akkor óvatosan vigyázni azért az ilyen... Vagy Belás. jöjjön vissza az a jobb kéz gyorsabban, Így van. vagy az a bal kéz.
Jó volt a testegyenes. Ez. Száraztól. Hát nem egy mosolygós srác egyébként, Gergő. Hát igen, az is lehet, hogy maga a filmezés nyomasztja egy kicsit, vagy hát nyilván nagy a tét, nagy a súly. Hát pedig a sztár lépcső egyik lépcsőfokára lépett most éppen. Bizonyán. Most találta a Igen. messziről indított balcsapottal Aliyev. Az Azeri versenyző. Ezzel most viszont szerencsére nem. Keren az a hátsó kéz, pontosan. Ha ilyen sokat vár, akkor az Azeri ki tudja tempózni. Akkor meg tudja becsülni a sebességet, meg a ritmust. Hát ez olyan, mint egy tánc. Igen, itt figyelni kell azért a... De jó volt az a testütés az Azeritől. Nagyon jól üti ezeket a jobb felütéseket. Most ez tarkóra ment inkább ez a balcsapot. Igen, ez egy 3-as kóbó volt. De így két menet tapasztalata, vagy majdnem két menet, mondjuk 5 perc tapasztalat alapján nem egy verhetetlen. Tehát nem. Én egy picit pozitív módon csalódtam Gergőben, és negatív módon az Azeriben. Én azt hittem, hogy nagyobb lesz a különbség az eredménylista alapján, de nem. Hát Gergő egyébként azt tegyük hozzá, hogy ő kövívásban lehet, hogy nincs sok mérkőzés, tehát 200 fölötti kickbox mérkőzéssel rendelkezik, világbajnoki címet. Mint például Veresról is ugyanezt elmondhatjuk, hogy egészen kiváló kickbox, és aztán az ökövásból is szépen át tudta. Csak hoztunk vele egy EB-érmet ugye Jerevánból. Mint hogy milyen jól Kovács boxolt. Ricsivel is nagyon jó ellenfeleket vert Hát, meg. ha jól emlékszem, ott pont egy helyi ellen kapott ki az előzőtől. Igen, egy nagyon szoros mérkőzés. Igen. Utána sajnos egy kicsit megakadt a sikerszéria, de ráugrik egyébként Aliyev, tehát a saját magával tol ki, hogy... Nem volt ez rossz menet. Ez sem volt rossz menet. Nem könnyen pontozható viszont szerintem. Nem egy olyan, amikor egyértelműen kijelentjük, hogy na, őt láttuk jobbnak. Ezért jobb a 6, meg a 8 menet. Hát a döntők, ugye ott már 6 menetben, tehát itt aki nem volt még ökővó szorítóba, az nem tudja, hogy mennyire hosszú lehet 3 perc. Óráknak tűnhet 1-1-3 perc, ugye ellenféltől és menetszámtól függően. Hát itt közben mi kapjuk az zuhanyt. Igen, le is tusolunk. Azeri edző úgy döntött, hogy valahogy megoldja, Frissülünk. távol tartson minket a szorítótól. Frissülünk. Nagyon higgadtan beszél az azeri edző. Ezért a nézőtéren rengetegen vannak a Starbox világából is, ugye hát Isten és Bence is indul majd. Igen, láttam itt az is előbb itt a van. Bencét, aki egyébként nagyon nagy elánnal készül. Úgy, de keményen fogadta most igen, meg. Jaj, ez most jó Gergő, volt. ezt oda kell figyelni a menet elején is. Szerintem azért szóltak az Aliyevnek, hogy Aliyev ez így egy picit kevés lesz apám, mert Ez így szépen elfolyhat. igen. De nem volt nagy különbség a pontos és tiszta találatok között. Tehát nézőpont kérdése, hogy a pontozóbírók kinél láttak több pontos és tiszta találatot. Nem volt domináns egyik fél sem. Jó ez a mozgás, Geri, de tessék most már kiütni azt a minimum az első kezet és rá a hátsókat gyorsan visszazárni. Csakrára oda szépen odarakta azt a felütést. Azért ilyen látszik, hogy nagyon képzelt. Talán az egyik legjobb ütés egyébként az Aliyevnek, ez a jobb felütés, azt nagyon határozottan, nagyon szépen, nagyon pontosan üti. És ezt nem tudtátok mondjuk megtiltani a szabályrendszerbe, hogy ilyetől nem üthet? Igen, ezt majd jövőre gondolunk erre is, de valóban egy nagy fegyvere az Azerinek ez a jobb felütés. De nem csinál sokat szerencsére. Tehát hogyha... Azért nem könnyű egy ilyen vívó versenyzővel. Nem, hogy nem. Tehát azt hiszem, hogy ezt a te ellenfeleid tudják a legjobban. De én támadó, én verekedő bunyós Az igaz. voltam. Vívtál is és verekedtél is egyszerre, ez igaz. Gerének is most ez kellene, hogy egy picit összép húzza magát, mint egy kicsit zártabb lenne a fedezéke, és egy kicsit megtámadni, de pontos, kemény ütésekkel, és nem is biztos, hogy egyenes ütésekkel, hanem bemenni egyenes ütésekkel, és aztán jöhetnek a Most szépen hajlított fogadt Aliyev megint, karütések. nagyon szép, de szerencsére nem volt nagy erejű az ütés. Nem. Gyerünk, Geri, tessék ütni azokat az elsőket. Szépen forgott le most. Megint egy. De szerintem ez valahol a könyök alatt Igen. ért célba. Ugye a mélyütés az nem az övvonalat jelenti, bármi furcsa, hanem a csípővonalat. A csípővonal alatt nem lehet ütni, tehát nem az övet kell figyelni, mert van, aki felhúzza a melléig. Box történelem azért hozott már egy-két kétes mélyütést, mint azért Usziknál, és nem olyan túl régen.
Nagyon határozottan figyelmezteti a mérkőzés vezető Alijevet. Harcos Bence. Láttam már nehéz súlyokat megrángatni. Most pontosan talált nagyon az azeri. Ez a ellépésből visszaütök egy kemény, jobb horgot, jobb csapotot, ez veszélyes fegyvere. Megint figyelnie kell. Most viszont kétszer talált szépen Gergő, de jön vissza az azeri, nem hagyja magát. Nem biztos, hogy ha odáll vele verekedni, abban ő jön ki jól. Hát azt nem hiszem, hogy nem kérdés, hogy nem a Gergőnek. De most ez jó volt. Tiszta találatokra kell törekedni. Viszont Alijev talált egy jobb csapottal. Kezdik fölvenni a megfelelőt. Jaj, de szép fontos Gergőtől, az itt a menet végén. Még egyszer. Nem látszik semmi az arcán Gergőnek. Befejezésnek jó volt. Igen, de olyan a Gergő arca, mint hogy kicsit unná az egészet. Nem azt látod benne, hogy elmosolódik a saját kiváló teljesítményén, hanem hogy kicsit unnom ezt az egész. Ő egy ilyen típus egyébként, hogy megmérném a púzusát, hogy vajon mennyi lehet, hogy már akár 80-ra is fölment. Látni ki ott a sarokban lelocsolhatna egy kicsit hideg vízzel át. Az azeri edzőt küldjük át, mert ő imád locsolni. Igen. Jön az utolsó menet, mielőtt kötelező a kézfogás. Ezt a balt kellene a Gergőnek ütni, hát egyet láttunk tőle. Igen. Az elmúlt menetekben, miközben azt kell mondjam, hogy ebben még erő is volt, hál' Istennek. Nézzük, azért ki van most már egy picit dekorálva az azerinek az arca, és tehát nem olyan, mint amilyennek az öltözőben láttuk. Most viszont lehet, hogy egy picit jobban ráküldik. Tehát ezt érezniük kell, hogy itt a miskolci arénában ennél több kell. De én meg azt mondom, hogy nem kell ennél több, ne adjon ki többet magából. Most kemény volt a balhorog, de csak félig elcsúszott azért. És megjött az aréna hangja. Egyértelműen növelték a tempót mind a ketten tudják, hogy ennél több kell. Hát illetőleg ez az úgynevezett championship round, ami akár eldönthet mindent. Hogyha az előző két menet, vagy előző három menet alapján éppen, hogy csak egy menettel vezet valaki, a másik egy nagy menettel megnyerheti a találkozót. Gyerünk Gergő, kell az előlévő kéz, és aztán meg megfogadjuk szépen hátsó kézzel. Most jól talált Alijev a hátsóval. De már nincs meg benne az a fajta dinamika, mint ami az elején volt. Most szép volt megint Gergő. Igen, mindketten találtak. De szép belenézett mind a kettő, de talán Gergői volt a pontosabb. Azért én nem szívesen ütnék egyszerre ezzel az azerivel. Na, az tényleg olyan, mint a... Gyerünk Gergő, nem kell most fogni, most küzdeni kell. Van még több mint másfél perc, és eddig jó menet. Nem. De leírt a kesztyű, sajnálatos módon a profi ökölben szabályrendszer ezt írja elő. A szabályos ütéstől földre kerül, és leír a kesztyű, akkor igen, számolni kell. Igen, ez sajnos... bár úgy láttam, hogy leginkább, mintha összeakadt volna a láb, és az, de nem kérdés, hogy benne volt az ütés is ebben a lendületben. De teljesen rendben van Gergő véleményem szerint, tehát abszolút semmi probléma vele. Most jól talált az azeri, kétszer testen is, fejen is. Több első kellene Gergő is rátenni. Megint ő talált, igen. Jó volt az a leütés. És ugye a bírónak ilyenkor nincs módja, lehetősége mérlegelni, mert nem azért számolt rá, és nem azért kell rászámolni, mert meg van ütve, hanem azért, mert leért a kesztyű. Kemény ballal talált Alijev. Most egy kemény ballhorog az ott ült sajnos a Gergő állán. Egy percnél is kevesebb van hátra. Stop! No punches! Don't turn around, okay? Box! Kifordulásért figyelmeztetett a mérkőzés vezető. Aha, mélyütés volt. Elhajította Alijev ezzel. Nem talált célba. This is your last warning, okay? It was very low again. You gotta keep it up. Time in. Box! Igen, most már nem először figyelmeztették, és ez a figyelmeztetés már az utolsó figyelmeztetés. A last warning. Mondhatni, kapott egy sárga lapot. Most vannak szurkolók, hogy legyen még egy mélyütés, és akkor megint sem mérkőzés vezető. Igen. Az intést is kötelező figyelembe venni. Most talált ballal, de nem volt úgy, most a jobb kéz az ott ült a Gergő arcán. Meg kell hajtani, a végig 10 másodpercen belül vagyunk.
ebben a menetben aktívabban. Ó, de keményen talált itt a végén is. Az utolsó ütés az Azerié. Egy jó meccset csinált nagyon, csak az a fránya leütés. Ugye, megint egy kicsit értelmezzük a szabályokat, leütött versenyző nem nyerheti meg a menetet. Ez is egy írott szabály. A leütésnél 1 pontot le kell vonni, azaz azt jelenti, ha meg is nyerte volna a menetet, azaz ő kapta volna a 10 pontot, akkor 9-re minősül az ő menete, a másiké pedig ezt maximum 9-9-el hozhatta, illetve maximum 9-9 lehet a mi javunkra, abban az esetben ő nyerte a menetet. Ha nem is nyerte meg a menetet, akkor meg 10-8, ami nagyon nehézzé teszi onnantól kezdve. Ahhoz meg kellett volna nyerni az első 3 menetet 10-9-re, hogy a végeredményben az ő keze lendüljön majd a magasba. Hát kíváncsi vagyok, hogy látták az első 3 menetet, mert itt a negyedik az valószínűleg 10-8-ra az Azerié. Összes Sobert Lara a DVTK arénában, Lara friss Starbucks győztesként. Mi szélhozott téged ide? Hú, én itt szeretnék lenni jövőre. Tényleg. Tehát kívánom, hogy legyen egy pehely-súly, hogy itt indulhassak jövőre, mert egyszerűen fergeteges, ami itt van. Tényleg libabőr vagyok végig konkrétan. Olyan meccsek játszódnak itt, hogy az felér bármivel. Tényleg azt gondolom. És mi vonz leginkább, a nyeremény, a dicsőség, vagy annyi, hogy ringbe állj, és megint megmutasd, hogy mit tudsz? Nem a nyeremény, hanem az, hogy egyszerűen végigcsináljam megint azt az utat, amit eddig csináltam, és szeretnék újra ringbe lépni, megmondom őszintén. Száraz Gergő mérkőzése hogy tetszett? Brutális volt, tényleg. Én nagyon-nagyon szurkoltam, szerintem nekem ő nyert, de hát kívánom, hogy így is legyen. Nyilván még eredményhirdetés előtt vagyunk. Akkor következzen az eredményhirdetés. Nagyon nehéz, ugye itt megint arról beszélünk, hogy a professzionális pontozás, ami most már az amatőrök is. Hölgyeim és uraim! Igen. A mérkőzés eredménye a pontozólapok alapján. Ladies and gentlemen, the judges have scored this bout. Gabriel Bulcsú, 37-38, 37-38. Sasvári Tamás, 36-39, 36-39. Kovács Gergő, 36-39, 36-39. Így a mérkőzés győztese egyhangú pontozással, The